Ki tud gyorsabban mondani egy hozzávalót, ami nincs a carbonárában? Borsó. Borsó tényleg nincs a carbonárában. Szuper, 1-0 akkor. Melyikőtök tud gyorsabban mondani egy hozzávalót, ami kell egy egészséges kapcsolathoz? Ó, átengedi a hölgynek. Bizalom, nagyon szép, tökéletes meglátás. Mondja egy olyan vitamint, ami a Hell Energy Classicban megtalálható. B6. B60, igen. Mik a víz összetevői? Na, kifigyelt kémia órán. Oxigén, hidrogén. Így van, oxigén és hidrogén, 2 hidrogén és 1 oxigén, de megadjuk a pont 2-2 az állás, srácok. Nagyon figyeljetek, az utolsó kérdés következik, a mindent eldöntő. Mi a Hell Energy fő összetevője? Az előbbi kérdések alapján. Energy. Végül is energiát ad, de nem ez állás megfejtés. Víz. Így van, hát a víz! Nagyon ügyes vagy, gratulálunk a győzelemhez, 3-2, gratulálok, nagyon ügyes voltál. Gratulálok, te is nagyon ügyes voltál. Ti pedig írjátok meg nekünk kommentben, hogy ki lett volna az, aki fixen megnyerte volna ezt a játékot.